Zátrok Zsolt vagyok. Kórházban kezdtem a pályán, de ma már nem dolgozom orvosként. Az egészséges életmóddal kapcsolatos ismeretterjesztéssel foglalkozom. Célom, hogy segítsem az élethosszig tartó egészség elérését. Napjainkban sokan élnek meg magas életkort, azonban a többség az 50-es életéveitől betegségekkel küzd, mely nem engedi élvezni az utolsó évtizedeket. Pályakezdő orvos gyakornokként a főnököm 4 kisebb kórtermet és 8-10 betegágyat bízott rá. Ez volt az az időszak, amikor igazi orvosként tudtam dolgozni. A napi vizit során volt időm leülni minden ágy mellé a kis székre, alaposan kikérdezni minden egyes betegem. Meghallgattam őket, megbeszéltük, hogy a vizsgálatok során mit találtunk, elmagyaráztam, mi okozza mindezt, és elmondtam, miben segíthetek orvosként, és mi az, amit magának a betegnek kell megtennie. A következő években aztán egyre több lett a feladatom, az ügyeletekkel együtt átlagosan 80, de gyakran 100 óránál többet töltöttem a kórházban. Hetente. Ez a temérdek idő ellenére egyre kevesebb időm jutott egy-egy betegre, az ágy melletti kisszékekre meg végképp nem maradt időm lehuppanni. Az alapos tájékoztatás hiányában viszont a betegek kevésbé gyógyultak, kevésbé voltak elégedettek, és azt pedig végképp nem tudták meg, önmagukban tudnak a legtöbbet tenni panaszaik mérséklése érdekében. Tapasztalataim szerint a betegtájékoztatás még ma is nagyon gyenge lábakon áll hazánkban. Jó esetben a várakozók tömege előtt a folyosón sikerül elkapni az orvost, aki néhány szakkifejezésekkel teli mondatot mond. Ám ez a betegnek, hozzátartozónak, laikusnak eleve nem érthető. Az orvosok éveken át tanulják a szakzsargont, éppen úgy, ahogy egy idegen nyelvet tanulunk. Az orvosi nyelven megfogalmazott közlések teljesen egyértelműek minden orvos számára. Bármely nyelvet beszéljen az orvos, legyen spanyol, angol vagy magyar, az oszteoporózis, az artritis, trombózis szó pontosan ugyanezt jelenti a számára. A laikus azonban nem beszéli ezt a nyelvet. Nem is értheti, mi áll a leleteiben vagy a zárójelentésében. Nem értheti, amint az imént kutyafuttában odavetett neki az orvos. Véleményem szerint a gyógyuláshoz vezető út első és legfontosabb lépése, hogy a beteg, és ha szükséges a hozzátartozók számára, világosan érthető legyen, hogy mi a diagnózis, mit jelentenek a vizsgálati eredmények, mi okozza a panaszokat, mi az orvosi teendő, és még inkább, mit kell tennie a betegnek, és miért. Ezt a célt tűztem magam elé, amikor 2017-ben elkezdtem blogom írását. Nagyon büszke vagyok a www.élethosszig.hu oldalra. Már több 100 cikket, videót készítettem. Évente mintegy 3 millió cikkemet olvassák el, és az egyedi látogatók száma alapján a magyar felnőttek 15-20%-a már legalább egyet olvasott. Bár a filmkészítést csak nemrégiben kezdtem, de a kevés videóm össznézettsége is meghaladta már a 20 000 órát. Szerintem ezek a számok igazolják, hogy nagy igény van az alapos és részletes tájékoztatásra a betegségről, okairól, megelőzésről, a kezelésről és sok másról, amely az egészséggel kapcsolatban felmerülhet. Erről találsz információt blogomban, filmjeimben. Iratkozz fel csatornámra, kövess a Facebookon, olvasd a blogom, és ha tetszett egy írásom, oszd meg, hogy másoknak is segítsen. Köszönöm.